Sziasztok, ez itt a Kau Baba Nevelő első része. Jó, ez az esti etetés, ez az utolsó etetés. Ők most 7 hetesek, és ilyenkor az utolsó etetés, vagy igazából napi egy etetést, ahogy meg tudom oldani, hogy tudok időzíteni, kézből kapják. Jó, ez nagyon fontos, hogy tanulják meg, hogy honnan kapják a kaját. Igen, húzi nem. Úgy. Tessék. Úgy. Ez azért lesz fontos, mert nyilván soha nem fog visszanyúlni rád. Egy. Kettő pedig. Megszokják, hogy a te kezedből esnék a húzi nem. Tessék. Úgy. Jó, ez a majd az nagyon finom. Úgy vigyed. Na jó, újra tervezzük. Egyél. Nincs balhé, tudjátok, nincs balhé. Tessék, Said. Egyél, úgy. Nagyon pók. De egy akaratos majmok vagytok. Falnátok mi? Tessék. Úgy. Most szépen megkapja a kis adagját mindegyik. Igazából addig etetem őket, még szépen pukkannak. Tessék. És akkor nem lövök mellé. Nyilván azért, ha már görbül a csontja, meg látszik így a vászszerkezetén a kutyának, hogy nincs egészségesen tartva, azért befejezem az etetést, de próbálok velük minél többet megzabáltatni, ami belefér. Vagyis beléjük fér. Gyertek. Itt a kaja, gyertek. Itt van egy. Nem. Itt van egy. Itt van kettő. Úgy egyet. Úgy. Na, tipli el innen. Hagyjátok a vödrömet. Úgy. Tessék, rágd meg ezt. És ilyen zabagép vagy, vigyed. Vigyed, majom. Na, nincs vödörbevés. Hé. Befejeztük. Nem. Innen esztek. Kézbe. Tessék, kis majom. Tessék. Úgy. Nyugi, türelmesen. Úgy. Brandon, tessék. Úgy vigyed. Jaj, de éhesek vagytok. Már kopog a szemetek. Én látom, hogy kopog a szemetek, tessék. Úgy. Amúgy most csirkét kapnak. Csirke farvéget, farhátak, még egy kis mellet. És ennek a levébe főzök nekik egy kis rizst, és lukoszán port, ugye, hogy jó feszesek legyenek. Tessék, gyerekek! Mi van, majom? De is nyelted? Tessék, itt egy kis csontos, ezen majd elrágódsz. Tessék? Közben mozgolódnak a csirkék körülöttünk. Ez egy nagyon fontos momentum, hogy kaja közben is megtűrjék ezeket az állatokat, mert különben nincsen meg a megfelelő összhang. Valaki jöjjön! Én ennyit gondoltam a mai kis első részünkbe, és szeretném, hogyha minél többen figyelemmel kísérnétek ezeknek a kis szörnyetegeknek a felcsöperedését, és ti is hasonlóan jó kutyusokat nevelnétek belőlük, és felkészítenétek őket mindenre, amit elvártok majd nagykorba tőlük. Szép estét! Sziasztok!